talán remélem rám voltál. Kis baba! Nem, még menjél oda-vissza. Anya! Ide a labdát. Anya! Kicsi, mondd meg! Kicsi! Megcsináljuk, azt utána játszunk. Kérjem ide az összes labdát. Marci! Többi Marci, Bence mögé. Marci, forduljuk meg! Kicsikét, gyere! Ott jó? Hogy? Figyelj! Figyelj! Úgy. Úgy. Na végre. Gyerünk, Szabi. Úgy. Én egy bombát. Mehet, 20 térdemelés. Mehet. Oda le lehet ülni, mindenki ott marad. Aki dekázik, az ide jön hozzám. Marci. Többi ott marad, most mondom gyerekek, 1 perce. Ide még, hogy ez a... Jó, mindenkinek megengedem, hogy az első az egy ilyen próba, és a másodikat számolom. Fölfele, nem kell nagyot futni. 1. Jó. Gyere. Maradjatok ott gyerekek, 1, 2, volt láphatom, még egyszer lehet gyakorolni. Kisebbet, 1, 2, jó. Ne rúgjatok olyan nagyot. 1, még egy kísérlet. Gyere, 1, 2, jó. Maradjatok már ott gyerekek, maradjatok ott. 1, 2, még egy gyakorlat van. Gyerekek, innen vissza, oda-vissza. Éreztek előre, már lassan ott vagyok itt a salakpályán. Majd aki ide jön, az majd ide jön. Többinek nem kell. Gyere, Sanyi, még egy gyakorlat van. 3, még szaladj utána. Nem baj, még egyszer. Utána szaladsz, akkor 4 lett volna. 1, 2, jó, itt 3-ot. Kevin. Lehet. Kicsit. 1, 2. Jó, még egyszer meg kell próbálni. Jó, Levi voltál? Mehet. 1, még egyszer próbáld meg. Jó? Uraim! Hozzuk csak oda a labdát, tegyük oda a labdát a sárga dobozba, vagy a tartóba. Ne rúgjuk el, hanem vigyük oda, és utána ide lehet jönni hozzá.